A legutóbbi alkalommal áttekintettük a robot összetevőit és a köztük lévő összeköttetéseket. Most ideje bekapcsolni a gépet. Várjuk meg, amíg a boot folyamat lezajlik és a KSS bejelentkezik az alapértelmezett felhasználóval. Amíg a rendszer bootol, ejtsünk pár szót a biztonságról. A SmartPad jobb felső sarkán található egy vészleállító nyomógomb. Ennek a megnyomására a manipulátor azonnal befejez minden mozgást. A hajtások kikapcsolnak, a fékek pedig rögzítik a szerkezetet. Bekapcsolás után a robot mozgása engedélyező kapcsolóhoz kötött. Ezek az engedélyező kapcsolók a SmartPad-en találhatóak és fehér színűek. Az engedélyező kapcsolóból 4 darab van, a kapcsolók egyenrangúak, bármelyiket használhatjuk. Az engedélyező kapcsolónak 3 állapota van. Az egyik állapot az, amikor nem tartjuk nyomva. Ilyenkor a robotvezérlő nem tudja, hogy itt vagyunk, nem engedélyez semmilyen mozgást a biztonság érdekében. Ha ezt a kapcsolót ütközésig benyomva tartjuk, akkor a robot értesül róla, hogy itt vagyunk, odafigyelünk és engedélyezi a mozgást. Ha a kapcsolót ennél az állapotnál egy határozott mozdulattal tovább nyomjuk, akkor átkapcsol pánikállásra és a manipulátor azonnal megáll. A normál működéshez úgy tudunk visszatérni, hogy elengedjük a gombot, majd újra benyomjuk ütközésig és megint mozoghat a manipulátor. A bootolás után azt tapasztaltuk, hogy nem mozog a manipulátor. A mozgatáshoz azt kellett tennünk, hogy nyomva tartjuk az engedélyező kapcsolót, és itt a kijelző jobb oldalán lévő gombokkal megmozdítjuk valamelyik tengelyt. Hiába tartjuk nyomva az engedélyező kapcsolót, nem váltanak aktívra ezek a gombok. Nézzük meg, hogy mitől van. Ennek az okára magyarázatot adhatnak a kijelzőn látható hibaüzenetek. A kijelző tetején, ezen a részen található 4 darab hibaüzenet. A KUKA System Software szerint most épp biztonságos üzemleállás van, biztonsági megállás van, stop 2 biztonsági megállás van, és a külső vészleállító is meg van nyomva. Ez természetesen nem igaz, hiszen ilyen eszközeink nincsenek bekötve. A probléma pontosan abból fakad, hogy ezeket nem kötöttük rá a megfelelő interfészre. A legutóbbi videóban megbeszéltük, hogy milyen csatlakozók vannak a manipulátor és a szekrény között. Arról azonban nem beszéltünk, hogy a vezérlőszekrény és a vezérlőszekrényt felügyelő PLC vagy számítógép között milyen kapcsolatnak kell lennie. A vezérlőszekrény oldalán található egy X11 elű csatlakozó. Ez a csatlakozó a KUKA robot szabványos biztonsági interfésze. Erre a biztonsági interfészre kell rákötni azokat a felügyeleti eszközöket, amik a robot biztonságos működéséért felelnek. Mivel most semmi nincsen bekötve, a robotvezérlő azt hiszi, hogy ezek a jelek mind inaktívak. Természetesen a KUKA robot készítői gondoltak arra, hogy mi szeretnénk biztonsági interfész nélkül kipróbálni az eszközt, ezért beépítettek egy lehetőséget az interfész hiányának az áthidalására. Ahhoz, hogy ezt át tudjuk hidalni, be kell lépni a főmenübe, be kell lépni az üzembehelyezés almenübe, az ügyfélszolgálat almenübe és az üzembehelyezési mód menübe. Jelenleg erre nincsen lehetőségünk, ugyanis nem rendelkezünk a megfelelő felhasználói jogosultsággal. Ebbe a módba csak biztonsági üzembehelyező vagy rendszergazda léptetheti be a robotot. Felhasználói jogosultságot választani a kijelző bal oldalán a kis körben található emberikonnal tudunk. Itt válasszuk a biztonsági üzembehelyezőt. A szükséges jelszó alapértelmezés szerint egy roboton KUKA. A megadása után egy kis felugró ablakban jelzi is a vezérlés, hogy most már kezelő helyett biztonsági üzembehelyezők vagyunk. Lépjünk be most a főmenübe, válasszuk az üzembehelyezést, az ügyfélszolgálatot, majd pedig az üzembehelyezési módot. Erre megváltozik a kijelzés, a kijelző tetején elkezd villogni egy kis sárga felirat, illetve kapunk egy üzenetet arra, hogy üzembehelyezési mód aktív, a vészleállító csak helyileg hat.
Ez az üzembe helyezési mód azt jelenti, hogy az X11-es interfész bekötése nélkül ki tudjuk próbálni a robotunkat. Ha most lenyomjuk az engedélyező kapcsolót, látjuk, hogy a mozgatásért felelős gomboknál a kis ikonok zöldre váltanak, és bármelyik gombot megnyomva a manipulátor mozdulni fog. Ezt az üzembe helyezési módot leginkább csak kipróbálásra vagy valamilyen szervizelésre szokás használni. Én erősen ajánlom, hogy már a fejlesztési szakaszban is kössük be az X11-es interfész jeleit és felügyeljük a robot működését egy PLC-vel. Ha a szükséges eszközök még nem állnak rendelkezésünkre, készíthetünk egy egyszerű kis kezelőpultot nyomógombokból és kapcsolókból is. Feltétlenül szüksége van a robotvezérlőnek egy külső vészleállító nyomógombra. Ez azért szükséges, mert a SmartPad-en található az egyetlen vészleállító kapcsoló, a SmartPad pedig a működés közben eltávolítható a rendszerből. Ezen a jelen kívül a robotvezérlő jelezte, hogy Stop 2 biztonsági megálláson kívülről. Egy kukarobot mozgását háromféle módon lehet megállítani. Lehetséges a Stop 0, Stop 1 és Stop 2 megállás is. Ezeket a szinteket a KUKA dokumentáció részletesen taglalja. A három lehetséges szint közül a Stop 2-t kívülről is ki tudjuk váltani, ha elvesszük a Stop 2 megállás jelet a robotvezérlőtől. T1 és T2 üzemmódban a robot mozgatása engedélyező kapcsolóhoz kötött. A SmartPad-en található fehér gombokon kívül lehetőségünk van a rendszerre kapcsolni két külső nyomógombot. Az X11 biztonsági interfészen keresztül van átvezetve a kezelővédelem jel. Ezt a jelet a robot külső automata, illetve automata üzemmódban használja. A kezelővédelem jel szolgál arra, hogy jelezzük a robotvezérlés felé, hogy a manipulátor munkatere zárt, és ott éppen nem tartózkodik személy. Jellemzően a fénysorompók, biztonsági kapuk zárjainak visszajelzőit kötjük ide. A kezelővédelem jelnek nem elég csak visszatérni, a jel visszatérését nyugtáznunk is kell. Amennyiben a gyártósoron biztosítani kell a manipulátor mozdulatlanságát, az a külső biztonságos üzemleállás jellel lehetséges. Ha ez a jel nincs jelen, a manipulátor nem mozdulhat. A kezelőpult, illetve az X11 interfész bekötésére egy 108 pines Harting csatlakozó szolgál. Ezt a csatlakozót a KUKA mellékeli. A mellékelt csomagban megtaláljuk a csatlakozóházat, a tömszelencét, a csatlakozó műanyagbetétjét, illetve a bekötéshez szükséges pineket is. Az X11 interfész bekötésére legfeljebb 100 méter hosszú vezetéket használhatunk. A bemenetekhez 0,5 négyzetmilliméter keresztmetszetűt, a kimenetekhez 1 négyzetmilliméter keresztmetszetűt kell használni. A bekötendő vezetékek rögzíthetők a pinekhez krimpeléssel vagy forrasztással is. Miután a pint a vezetékre rátettük, egy határozott mozdulattal toljuk be a műanyag csatlakozó betétbe. Nagyon fontos odafigyelni, hogy hová helyezzük el a tüskét, ugyanis ha tévesztettünk, nincs lehetőségünk javításra. Ezeket a pineket csavarhúzóval, csipesszel vagy más eszközzel kifeszegetni a helyéről nem tudjuk. Ahhoz, hogy a csatlakozó mégis szerelhető legyen, a Harting gyárt céleszközt. Az X11-es interfészhez használatos Harting csatlakozóhoz ez a szerszámvaló. A használata nagyon egyszerű, helyezzük rá az eltávolítandó pinre szemből, és egy határozott mozdulattal nyomjuk le kattanásig. Ekkor a megfelelő tüske a csatlakozóból kihúzható. Lépjünk ki az üzembe helyezési módból és csatlakoztassuk a kezelőpultot. Ha végzünk a robot használatával, vagy valamilyen karbantartást szeretnénk végezni, elkerülhetetlen, hogy kikapcsoljuk a rendszert.
A főkapcsoló elfordításával a rendszer ugyan kikapcsol, de a következő bekapcsolásnál hibaüzenet fogad minket, hogy szabálytalanul állítottuk le a vezérlést. A leállítási folyamat a következőképpen néz ki. Jelentkezzünk be a rendszerbe rendszergazdaként. Úgy, mint minden felhasználói fióknál, ennél is a kuka alapértelmezett jelszava a kuka. Ha ez megtörtént, válasszuk a főmenüt, és a főmenüben a leállítás parancsot. Itt pedig válasszuk a vezérlő számítógép kikapcsolását. Kér egy megerősítést, igen, ki szeretnénk kapcsolni, kikapcsoljuk. A motorhajtások már is lekapcsoltak, elhalkultak, még néhány másodperc és kikapcsol a vezérlő számítógép. És most, hogy a kép elment, leállt a rendszer, már lekapcsolhatjuk a főkapcsolót biztonságosan.